Na, és akkor itt vagyunk Valestia csodálatos világában, ahol már csak pár darab mellékküldetés várja, hogy szépen elejüket, vagy végüket vegyük, vagy miüket vegyük. Itt a gavallérunk. Azaz Clive, ez csodálatos volt. Most elmeséli a fél életét, figyelj. If by under the table you mean wrenching on my boots half the night, I reckon one of those days was yesterday. Ha ha, you think you're Ja persze, az funny. előző streamben ők ittak egyet. És Gav nem igazán bírta. That stuff's strong enough to burn the horns off a behemoth. Sounds like I'll be needing some new boots. Na most megsértettük szegénykét? Na, oké. Tehát a főküldetés az aktív. Most menjünk mellékezni, de mielőtt még nagyon elmennénk mellékezni, megnézzük a bordot. Hát igen, most már az van sajnos, hogy én sem bírom, tehát amikor tényleg úgy felkelek reggel, és érzem, hogy a pórusaimban ilyen folyadékok így kilögybölődnek a felszínre, az vagy már, és így, tehát, ha mozognék, edzenék, vagy futnék, vagy valami, akkor még azt mondom, hogy oké, de az, hogy ez az alapjárat, ez ez már nekem is sok. Ezt már én sem szeretem. Hát ez van. Hamarosan gyerekek, itt a tél, megint fél év sötétség, úgyhogy örülhet mindenki majd neki. Én annak nagyon nem fogok. Hova megyünk? Na, Pandemóniumnak a rejtek helyét, basszus, azt én úgy emlékszem, hogy elmondtátok a múltkor, és én rohadtul elfelejtettem. Úgyhogy majd lehet, hogy őt kigányolom. Viszont Halfcam Valud, Garnic Valud, Sembrik. Ez tök jó, mert egyébként csak egy nincsen írva, akkor ezeket szerintem gyorsan le is vadásszuk, csak én most a technikás segítségül hívom, és egyszer ki fogom fotózni a helyeket, hogy hol vannak. Tehát akkor Pandemóniumot nem tudjuk, a Pandemóniumot valaki meg tudnám mondani, hogy mégis, hogy merre kell nagyjából keresni, én azt nagyon meg tudnám köszönni. A többi az elvileg megvan, és szerintem több már nem lesz, tehát ennyi a max. Titánsvég, Dalmekia, The Croc, Sembrik és Garnic Valud. Elvileg már csak Dalmekiánban vannak szabad feladatok, úgyhogy előtte ezeket az állatokat szépen levadásszuk. Na és majdnem, hogy talán még látható is. Ó, édes icipici telefonom, ha azt csinálod, amit én szeretnék, én annyira imádnálak téged. Úgy, szépen válasz ki. Azaz. De, hát te beteg vagy, hallod. Na, úgy, ezt a képet légy szíves. Na. Szia Zoli, hali. Bundás kenyeret? Igen, de úgy, hogyha taknyos a belseje, mert én úgy szeretem. Vagy egy töltött bundás kenyeret. Várjál, ettem én ott, hogy úgy volt töltve a bundás kenyer, hogy bolonyai szósz volt benne? Nem, az lángos volt. Töltött lángos. Bolonyaival volt töltve, hú, zseniális volt. Csak akkor egy kisebb baleset ért engem, akkor olyan szinten összeégettem a számat, hogy a teljes rágó száj szerkezetemet újra kellett bőröztetni. Azóta izéből van hőálló teflonból, úgyhogy bármilyen melegétest meg tudok enni. Hülyéskedek. Ja, jó kis bundás kenyér. Az jó, amikor jól megszívja magát a kenyér, és nincsen szárazra sütve. Kívül száraz, de belül taknyos. Az olyan jó. Az best, azaz! Majdnem úgy írtam le magamat, mint a Lloyd Bridges a nagy durranásokba. Amikor bazd, itt van egy mellékküldetés, te hogy kerültél ide? Vagy az ott is volt? Na jó. Én úgy emlékszem, hogy Sembrik... De ez nem Sembrik, várja már. Sembrik az itt van. Na, hogy nézzük, Valudban van egy, Sembrikben egy, Dalmekiánban is van egy, és Valóedban van 2. Na várja, Valóedben van-e még küldetés? Nincs küldetés, nagyon jó, ide fogunk akkor jönni. És Valudban van a Halfcamban, meg Garnicban. Vietnám óta azbesztből van az istenit. Igen, azaz. Alumínium ötvözet, 10 év garancia, és nem eszi a rozsda. Na.
Valami büdöskös komcsi kivágta a nyelvemet Laosban. Azóta egy farkaskutyát operálták a helyére. Az is, hogy a fülén áthúzza a rongyot, de nem az a legjobb. Hajszé. Hogy hogyan védekeznek a zaj ellen, és akkor az alatta lép, kivesz a fülébe a füldugókat. Ezekkel uram, meg ez mindig nem hat. Ez a film zseniális. A Jim Abrams meg a Zuckerek filmjei azok még a mai napig zseniálisak, és a mai napig szakadásig lehet rajtuk röhögni. Na, szóval oda megyünk, hogy van egy olyan nevű helyünk, hogy Half Zomb, ide. Itt valahol kell lennie egy mocskos kis valaminek, úgyhogy azt én most nagyon gyorsan levadászom. Szegény Lloyd Bridgesnek egyébként a maffiózók, vagy Maffia volt az utolsó ilyen paródia film, és azt hiszem annak a forgatás közben vagy után halt meg, mert azt hiszem a stáblistában még meg is emlékeznek róla, ha jól emlékszem. Na, kérünk egy csókobót. Mondom, kérünk egy csókobót. És akkor valahol itt kell majd lennie valaminek. Azt nem jegyeztem meg, hogy melyik helyen mi lesz. Mindegy, megyünk, felszedjük a lootot, most ezeket a random harcokat kihagyjuk. Száll a madár, száll, vízig meg sem áll. Hello. Milyen elcseszett egy pókok vagytok ti. Madarat csinál beletek a Lloyd Bridges, Leslie Nielsen. Igen, hát ők azoknak a paródia filmeknek a koronázatlan királyai. Ó, tényleg emlékszem, hogy itt volt egy ajtó, hé. Nem hazudok, az ajtó még mindig itt van. Csak nem mondod, hogy mindig nem tudok bemenni. Az baj. Jó, akkor tovább megyünk. Hát még talán Charlie Sheen az, aki úgy tök jó volt ebben a műfajban. De aztán ő egy kicsikét úgy elintézte a karrierjét, meg voltak éppen saját magát is. A horror akadványokban ott még alkotott. Hát amikor meg akarja ölni magát, és a bogyók, vagy a gyógyszeres helyett a viagrákat tömi magába, az zseniális volt. Jó, és a macska ráakad, igen, az. Na, itten valamilyen. Na, megtaláltuk? Megvan a gyík! A gyíkon volt a nyitja. Agni! Meg mi? Na, gyere ide, te baziliszkusz! Mi? Mi ez a népgyűlés? Most nézem, hogy hányan vagyunk. Ja tényleg, hát várjatok, hogy csináltuk a mellékeket, mondta a gép, hogy csatlakozik hozzánk, ez meg az meg amaz. Akkor voltak éppen így lehet a végső harcra mindenkit magunk mellé csábítani, ha ezeket nem csináljuk meg, akkor egyedül megyünk legyőzni ultimát, vagy mi? Hoppá. Meg egy kicsit várunk. Védve van a rohadvány. Na tudod mit? Kapsz egy ilyet. Próbálj megsebezni, he. Majdnem. Na gyere. Oké, megvan az egyes szint. Hopszi, oké. Még egyet, ha rám nyomnál, úgy nagy tudnék neki örülni. Ez az. Na még egy, kettőt, hármat, négyet. Hát az a baj, ez még mindig nem a jó dodge volt. Hamarosan meg lesz, lecsapjuk a kis lelkesedését. Ennyi voltál. Oké. Az a baj. Na, mert megint összegubolyodott, mint egy büdös bogár. Nézem, hogy mikor tudnám rányomni az. Még egy sívát kap. Hasonlít az adög egyébként arra a lényre, ami a Shadow of the Colossusban is szerepel egy ilyen, hát az is egy ilyen tarajos gőte, vagy mi a franc állat akar lenni. Ez az nagyon kapja. Oké, most betesszük a sütőbe. Mondjuk elvileg a hő nem igazán hat az ilyen lizardoknak.
Az igen, hogy meg hangbengeltetjük a fejét. 88 000, az nem is olyan szutykos ám. Na jó, kapod az áldást. Persze. Mit pattogsz a fejemet, tehát szálljál már le. Elmegy a limit breakemnek a fele a semmire. Mert te itt most úgy vagy vele, hogy mi van. Na, kapod a tornádót. Aztán kapsz még egy pár csapás, mert szereted. Oké, megfagyasztottuk a drágát. Most kéne mondjuk ezt rányomni. Oké, nem segített. Most már rányomok mindent, ami létezik. Csak az, hogy ilyenkor ennyi volt. Jó van, egyel kevesebb, és már megvan a 4000 ability pont, abból már tudnánk egy pár dolgot venni. Stone Tangle. Ja, mert van az a gotoszó, motoszó, fotoszó fegyver, amit ajánlott múltkor Krisa. Vagy Black Chaos? Nem tudom, valamelyik őtök. Most ugye ezért őrjük az állatokat, meg hát az OCD miatt, hogy meglegyen. Oké, tehát a half comb az megvolt. Hol van Garlic? Nem. Nem. Never turn. Badam. Garlic, itt van, ide kell jönnünk. Ha jól látom, azt legközelebbről innen tudjuk belőni. Nem tudom, volt még ilyen jó vígjátékos egyébként? Nem tudom, Jim Carrey mennyire számít, bár végülis javarészt vígjátékokban szerepel, de ő mondjuk azért meg tudta állni a helyét a komolyabb darabokban is. Ha azok jól voltak megírva. Hát meg nagyon el tudta vinni más irányba is a szerepeket. Mint ugye a Riddlert ugye a Batmanbe, de hát az elveszarul is volt megírva, tehát azt sosem örökké nem felejtjük el azt a Batmant. Jó van, jó fele megyek, csak rossz irányba. Ó, Robin Williams, igen, de ő is nem csak vígjátékokban volt, ő a komoly filmekben is iszonyatosan jól adta. Tehát el tudott rugaszkodni a szerepétől, hát nem a szerepétől, hanem inkább a személyéhez kötött szerepekről. Ami egyébként elvileg sikerült Adam Sandlernek is, csak sose láttam azt a filmet. Na elvileg itt van valami. Wow, Gizama Luke! Hol van a Luke? Fú, és hát a melyek között van valami kis kiálló valami. Na jó van, hát akkor ezt úgy... Na az a baj, hogy én hogy fagyasztalak le kéne téged szedálni valahonnan a földre. Ja, mondjuk valahogy így. Oké. Nagyon jó. Tudod mit? Beállunk Bahamutba. Aztán megvárom, még a Lady támad egyet. De nem igazán. Azaz, kettes szín, nagyon jó. Mindjárt elfárad. Ez az. Ráengedjük ezt. Aztán ezt. Nagyon kapjas csóri csaj. Aztán ezt is megkapja, mindent megkap. Szia kopaszkutya, áve! Dicsőség és kondi, meg koldi. Meg 220. Tényleg olvastam, hogy Discordon írtam, jó, hát mondjuk válaszoltam rá ezre. Ez levehető volt. Most milyen esemény volt? Gamescom? Vagy nem QuakeCon volt. Vagy a kérdés, hogy QuakeCon lesz-e még, ha már a izét megvették, az ID-t, szőröstül, bőröstül. Hopp, ezt elkurtuk. No, ja. Ott van, ott a földön, ott a földön. Miért nem fagytál meg úgy, ha én azt úgy megkérdezhetem?
Ez rohadt gyönyörűen veszi egyébként a lelkesedését. Na még egyet. Hoppá, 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 hoppá. Clive, azért úgy vigyázzál már magadra, légy szíves. Lehet, hogy itt vannak a tesókák. Nagyon jó. De hát akkor már most megkapja a forgószelet. Megkapja abba a halásugarat is. És még bemondja, hogy you're finished. Ma reggel mondom, láttam a Mortal Kombat 1-nek az új trailerét. Hát, engem egyre jobban érdekel az a cucc. Hát iszonyatosan átfordították a sztorit, de nem baj. De most egy Shao-t, mert most már csak simán Shao tábornok. Hát azt nagyon gyepálják a kinézetét. Azt a két kis szarvát, amit hogy odaaggattak neki a fejecskéjére. De szintén eszméletlenül adja, fúját, az X-rayje az nem tudom, én azt szerintem egyszer se fogom benyomni, mert én ott ketté szakadok a facecambe, tehát fú, nem tudom ki az a szadista, aki kitalálja ezeket, tehát ugye a koncepciót, a koreográfiát, hogy mi hogy történjen, mert valami az undorító. Lurk, amíg befejezem az asokát. Gamescom még tart, azt hiszem vasárnapig, de a bejelentések tegnap lementek. Na, az király. Az idő amúgy mindig is ID volt, nem? ID. Mi is ID-ztunk 25 évig. Ja, mondjuk igazad van, de azért ID, mert az ID, tehát az ID az egy rövidítés. Tehát az a csapatnak ugye az eredeti neve az volt, hogy Ideas from the Deep. Tehát ötletek a mélyből. Aztán egyszer csak úgy gondolták, hogy lerövidítik ID-re. Tehát az ID. ID? Vagy id? Ők is idnek mondták? Az érdekes. Mert amúgy mondom, ez egy rövidítés. A rövidítés az FBI is nem FB. A CIA meg nem száj. Jó, most tudom, mondtam két baromságot. Elhiszem nektek. Érdekes. Jó. Szóval akkor a id... meg kéne csinálni a Quake-et majd egyszer. Na oké, Drámákban van egy, az megvan... A pandemóniumot, ha valaki megmondaná nekem, hogy merre van, azt nagyon megköszönném. Nem a PS1-es pandemónium, azzal is ne kéne játszani, de szerettem azt a játékot. Sunbridge-be kéne menni. Itt van is egy küldetés, azt lehet, hogy fel is kapjuk ezzel az erővel. És akkor azt teljesítjük. Felveszünk egy küldetést, megcsináljuk és leadjuk, aztán felveszünk a következőt. Nem az, hogy felkaroljuk az összeset, mert rájöttem, hogy az ilyen követhetetlenné teszi számomra. Én már most megmondom. A kurtizánokhoz megyünk. Izabellának a segítségünkre van szüksége, hát nehogy már ott hagyjuk a drága hölgyet a pácban, meg a szózban. Még a szózban lehet, hogy ott hagynám, de... Na mindegy, hagyjuk. De elvileg történt valami bejelentés a Mandragórával kapcsolatban is. Az, hogy csak ilyen szalagcímeket olvastam, azok meg nem mindent árulnak el. Na, ugye, hogy Isabella? Mondja, drága hölgyem, mi a gondja? What is it? It's the Duke, unsurprisingly. His Eminence has assumed full control of the garrison and put every able-bodied man to work on the fortifications. The town was left all but unguarded, so Philippe was compelled to form a citizen's watch to fill the void. And though my dear boys have been characteristically willing to assist him in this, they want for bodies. So I was wondering if you would lend them your strength, that the people of Northreach might sleep easier, if only for a few nights. Of course. Whatever you need. Thank you, Clive. What would I do without you? Philippe told me he had men stationed at... Where can I find the mistress of this establishment? Ajaj. Here, my lady. To whom do I have the pleasure of speaking?
My name is Sabine, and it is my displeasure to be the daughter of the Duke of Oriflamme, who I understand is causing you and your town no small amount of trouble. Ővel már I wish to speak találkoztunk, to nem? you about what might be done. Very well. Let us speak. I trust you'll forgive me, Clive. Absolutely. Our conversation can wait. Please, proceed. As you know, my father is a most overbearing and supercilious man, and I join you in objecting to his every action. Indeed, I owe you my thanks for continuing to argue against his reckless plans. Yet I fear he is not one to be swayed by reason. No. He must be made to face the consequences of his actions. And who would make him do this? I would. Myself and several other like-minded individuals. Were you to join us, we would surely have the strength to drive him from Northreach for good. Does that not seem a trifle drastic? Drastic action is precisely what is called for. Unless you are content to see your people downtrodden and dispossessed. My father would have it that citizens exist only to serve the Empire. That they should be forced to make every sacrifice to ensure her revival. But he is wrong. It is not the people who must serve the Empire, but the Empire who must serve her people. He's always been like this. Scornful of the opinions of anyone he judged beneath him. But he cannot be allowed to ride roughshod over the common folk any longer. We must fight him by all possible means. Fight him? No. My purpose is to quell the tension in Northreach, not to stoke it. Respectfully, my lady. Our only chance of saving this town depends upon every one of us uniting against our common enemy. Your father and his followers included. While I understand your frustrations, I cling to the hope that he may yet be won round. False hope, I assure you. But I see that your mind is made up. I shall bother you no longer. If you will extend me the same courtesy, I bid you good day. She certainly has spirit. Indeed. But unfortunately for us, that spirit is only likely to harden the Duke's resolve, which may be enough to seal the fate of this town. Not that she cares. This is all about her and her father. Families. I'm sorry, where were we? Ah, yes. I was about to tell you of Philippe's plans for the town watch, but perhaps it's better that you heard them from him. I believe he's in the market, if you'd be so kind as to seek him out. Right away. It's just a pity I cannot join you. I'd like to see the two of you in action together. Na de milyen akcióba? Jó, ezt most kivételesen bepriózzuk. Na, szóval az a nemes csáva, akit megvetette a lábát és fel akarja virágoztatni ezt a város, de sajnos nem olyan módon, meg nem olyan szinten, ahogy mondjuk a lakosok szeretnék, őt kéne eltávolítani. Most erre szővögetjük a terveket. Na. Ja, és mint kiderült egyébként, hogy visszatérve egy kicsit a Mortal Kombatra, ebben a sztoriban lesz Mortal Kombat, tehát lesz benne torna. Ha más nem, akkor legalább meg lesz említve. Megvan. Ja, és most átment a csaj hozzá kuncsorogni, jó? De még kibeszélik magukat, addig elmegyünk ezért a lootért. Illetve még gyorsan megnézem a térképen, hogy hol van az a cucc, ami nekem kéne. Miért érzem, hogy rohadtul rossz felé jöttem? Nem, Sunbreak, jó helyen vagyok én. The Croc. The Croc. Hol van ilyen hely? Ezek mind a helyek, ahol már jártunk egyébként. Baywatch. Itt. Igen, már egyszer erre eljöttünk, erre itt volt egy üres tér, nem történt semmi, megmondtam, itt valamikor egy boss fight lesz, és úgy is lesz. Jó, akkor ezt ide kirakom. Nem is ide, hanem inkább csak úgy itt erre.
Vagy majd erre kell jönni. Hát nincsen túlságosan közel, de majd megoldjuk. De egyelőre most le tudjuk ezt a mellékest. Please, I beseech you. If you're a true son of Northreach, you must fight to defend your home. That's exactly what I am doing, milady. Or trying to, at least. The land is crawling with fiends, and someone has to keep watch. Even when our true enemy is hiding in the garrison? Fine. You're not the only able-bodied man in Northreach. Thank you so much for your help. Szabina egy kicsikét kezd paprikás lenni, hogy nem tud She cornered you too, then? Could hardly get a word in nem tud támogatókat szerezni az apja ellen. Like daughter, eh? She made an uninvited appearance at the Vale earlier, hoping to convince the Dame to join her in fomenting rebellion. I bet that went well. Her ladyship seems to have a way with people. Anyway, what brings you here? Our mutual friend thought you might welcome some help. Oh, she did she? Right as always. In fact, you're just the man. We've had some reports, you see. Sightings of, you know what. They're back. Seems that way. All over, too. We haven't been able to confirm anything yet, but if you're willing, you could go and see what's what. Right. Where should I look? You know Grieger's Weep? One of the sightings places them somewhere on its shores. I'm on my way. Thank you, Clive. I'll look into one of the other sightings. Let's rendezvous back here later. Na, a Gregor's Weep-be kell menni, de hogy miért, azt nem igazán tudtam lekövetni. Nincs is nincs messze. Jó. De várjam, ez nekem van, mintha egy... Nem. Hogy... És akkor szép oldal lefutunk. És itt van az egész banda. Na. Most miért szállsz le? Ó, bazzeg. De hogy ide kellett jönnöm, jó? Nem csak én a hátsó izét néztem. Ó, na jó, gyertek. Ennyi elég lesz. Na és akkor lebegjetek. Úgy mindenki kap egy kis kezelést. Jönnek az újabb ellenfelek, nem bele a tornádóba. Haha. Ó, csórikája, ezt jól beszívtátok. Meg félig meddig én is, na mindegy. Gyertek, gyertek bele, ez az. Na várja. Jó, itt lehűtöttük a kedélyeket. Hú, most egy ilyen mágia jól jönne itt is. Na, a Torgál szétcsapott köztük rendesen. Ja, elfelejtettem, hogy izével vagyok. Most sívával. És vele csak ez a dash van, de amúgy, hogy ennek így manuálisan mi értelme van, azt nem tudom. Az igen, Joshua-val azt szétkaptuk, azt a szerencsétlent. Jó. Call that a test, Ultima? Clive, it's me. You all right? I am. But it seems the reports were true. The thralls have returned. I dispatched the few that I found, though. Well, there's something, I suppose. But what were they doing south of town? They all came from the north last time. We might be able to fend off an attack from one side or the other, but from both? Do you have eyes in the north? Some. I should probably go and have a look, though, just to be sure. Now, you head back to Northreach. I want you there just in case war breaks out while I'm away. What do you mean? Her ladyship's been busy working her magic on the townspeople, stirring up ill feeling towards her father. She'll have her marching on the barracks if we're not careful. What?
This is exactly what the Dane was afraid of. I'll do what I can to calm things down. Be careful out there, all right? Don't worry, I'm not like you. One sniff of those things and I'm running back to town screaming blue murder. Na. Ja, erre kapcsolok vissza, hát nem hiszem el. Na, apuci lánya ellen. See, father. The people of Northreach have given enough, and only a fool would ask for more. Listen to me, Sabine. Where would our people be without their country? The Empire is their sword and their shield. It is she that ensures they can live without fear. But now she teeters on the brink. Without their sword, how will the people fight? Without their shield, how will they protect their kin? Can the unarmed stand against the advancing hordes? No. But there is yet hope. Hát, ha pogózásra kerül a sor, akkor faterembereire fogadok. A new empire. We can rebuild Sandbreck, just as Great Grieger wills it. Perhaps we could, father. But we don't want to. Not if it is built on the broken backs of the people. Please, let us not quarrel in the street. You must see that no good will come of this. Our fight is not with each other, but with the threat that draws ever closer to our gates. A threat that your sword has yet to rid us of, Your Eminence. You will hold your tongue, whore. Hoppá. You may have filled my daughter's head with your heresy, but I will not be corrupted. Corrupted? Your daughter's opinions are her own, as you would know if you had ever deigned to listen to her. At least I hope they are your opinions, and not posturing born of a family feud. Northreach deserves better than that. Northreach deserves better than you, Carla. Hoppá. Yes, I know who you are. The slut of Twinside who bedded a Branded. Jealous, are you? That a woman might choose a bearer over a pious man of Grieger. Clive! I met a swarm of thralls coming south from Oriflamme. Hundreds of them. Too many to count. God help. No. Work on the fortifications has scarcely begun. We will retreat to Caernarvon and there make our stand. Mi itt akarja hagyni a várost? Did you hear me? That was an order. While this is but a heartfelt plea, let us make our stand here and protect our homes. Protect those that we love. Together, for Northreach! You heard the dame. What are we waiting for? Pikemen to the gates. Archers to the roofs. Quickly, come on! Nagyon lesajnálva nézzük a főnököt. But she is but a common Whore, yes. And we'd follow her to the gates of hell. Érdekes kimenetel, de itt még lesz még egy csihipuhi szerintem. The men have their orders, and they look like following them. I got them spaced out at regular intervals. Whichever direction the thralls strike from, there'll be someone there to meet them. Thank you, Philippe. Rest assured the people will play their part. The herbalist has donated her stock of medicines to me. Should any of your men be injured, take them to the Vale. We'll see to them there. Thank you, my lady. Actually, egy katonakkal mehet a I'll play kupiba my part too. gyógyulni. You still won for numbers. Unlike the enemy. I only hope I can go some way to evening the odds. Philippe, can I leave the south in your hands?
I doubt the thralls by the lake were the last of their number. Of course. I'll lead a party down that way so we don't get taken by surprise. What about you? I'll make my way up the road to Oriflamme. I fought a few of these things. And while I can't promise to hold them all back, I should be able to thin the herd. All right. But take care. Thank you, both of you. You can thank us when it's over. Till then, madame. Oké, mi fogjuk védeni éjszakot. De lett meg Filip. Beszélgetéseket azokat most inkább nem folytatom le. Elvileg kurva sokan fognak jönni ezek a fiend lények, ami ultimálnak a kis küldöncei. De jól néz ki a háttérben a város. De sajnálom, hogy ilyen nagy városokban nem engedték meg, hogy mászkáljunk. Csak ilyen romokba. Ja, ez nem az én csokobom. Na hol van az a megszámlálhatatlan sereg? Igen. Na jó, van, jönnek. Aha. Hát azért olyan sokan nincsenek, hogy gyűjtsük be őket egy helyre, aztán kapják az áldást. Gyere, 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 azaz, jók vagytok, jók vagytok. És... Oké. Mehet a másik. Meg kellett próbálni ezt boostolni. Na gyere, támadjál már meg, mielőtt még drága Hugica megver. Kész, ezt kiírtották, nagyon jó. Azt is mindjárt elintéződik. És akkor jön még egy hullám. Nem, nincs vége. Ez az. Hoppá, van velük egy nagy darab. Na gyere! Na még egyet próbál meg? Oké, nem kell. Oké, izé... Na, ne. Na, tesók lefoglalják a csicskákat, én meg ezeket. Én meg ezt a nagy darabot. Az a baj, most jelen pillanatban más nincs, amivel... Az igen. Jó van, kapjon egy kis limitet. Ajaj. Mindjárt megvan, mindjárt megvan, mindjárt megvan, nagyon jó. Kapatja is a sütőt. Aztán jöhet a sugárkezelés. Nagyon szép. Jó, mindjárt meg is van szerintem. Sívát még odaadjuk neki. Ennyi volt. Hát azt nem állítom, hogy megszámlálhatatlan nagyságokkal rendelkező sereg volt, de ennyi volt. That looks to be the last of them. I wonder how the others fared. Better hurry back to town. Come on, Toggle. Na és akkor hogy mennek délen a cuccok? Elég békésen itt áldogál mindenki, úgyhogy valószínűleg jól mennek. Clive, it's good to see you. And you. The road to Oriflamme is clear. How did you and your men fare? Well, we ended up fighting for our lives down by the lake. Took a few nicks, but nothing the girls of the Vale can't put right. Glad to hear it. Well, it seems we've survived. For the time being, at least. I thank you both for answering the call. You were right. And I was wrong. About everything. I had thought that the only way to unite the people was under the banner of Empire. That without a strong hand to guide them, they would drift apart.
to be borne hither and yon by the eddying currents of fate, but you brought them together. Not by force, nor by the exercise of goddess-given authority, but by simply being one of them. By knowing what they feel, because you feel it yourself. Our purpose was ever the same, Your Eminence. You were merely distracted by a loftier vision of empire and glory, while our eyes beheld matters closer to home. You have the right of it again, as did you, Sabine. His Radiance said it himself. Sanbreque is naught without her citizens. I forgot that, and I am sorry. I'm sorry too, Father. I should never have taken things so far. I only wanted you to understand how the people felt. How I felt. But my anger got the better of me. Do not blame yourself, my dear. This was my doing. I should have listened to you. To all of you. Your Eminence, Your Ladyship, I do not doubt that you came here with the best of intentions. But I believe the same could be said of us all. We all want safety, security, prosperity. Not just for Northreach, but for the entire realm. And we may yet achieve it. If only we work together. Will you join us in this? Yes. We shall. Thank you, Your Eminence. Now that that is settled, I must go and see to the wounded. The Vale's doors are always open to any soldier in need of relief. And today there are more than ever before. Madame Isabel is a rare soul indeed. Na, ahhoz képest, hogy az előbb ribancoztad In le. these dark times, I see that it is not men like me who should lead the realm, but women like her. You're right. If only I'd listened to her when I had the chance. Forgive me for saying so, my lady, but you still do. The dame said it herself. We can turn things around. We just have to work together. And that goes for you, too. You're one of us now. One of you. Well said, Captain. Let this be a new beginning. For beautiful Not only friendship. for Sanbreque, Ja nem. but for us. Well, since there's nothing more to be done here, I should see if Isabel needs any help moving the wounded. Aztán beinvitál majd minket. Gyere be, Clive. Speciális kezelésben részesítelek. Na, meg a többieket is természetesen. Várj, eltévedtem. Hol, merre? Talán ez az egyetlen egy ilyen város jellegű község az egész játékban, nem? Vannak még egyébként azok ilyen szedett-vetett kis otthonok. Na, halé? How goes the treatment of the wounded? I'd be happy to man one end of a stretcher if it would help. You've helped quite enough for one day, Clive. Thank you. Don't mention it. Oh, but I must. After all you've done for this town, it is the very least you deserve. Tell me, if Northreach had fallen, what would you have done? A woman of your means could find a home anywhere in the realm, but I sense you would rather have died here. It's a long story. Akkor el nem meséld. For you, madame, I have all the time in the world. Jaj, ne. Ezt én világégés közben elköpni azt, hogy annyi időnk van, mint az állat, ez elég furi. Long ago, I had a life in the crystalline dominion. I was Carla then, courtesan to the nobility. So sought after was I that it was only they who could afford my time. Alas,
those halcyon days were not to last. For naive as I was, I fell in love with a bearer. He was my master's guard, the gentlest man I have ever known. After they discovered us together, he was whipped bloody and forbidden from ever looking at me again. And so we fled. Not that we had anywhere to flee to. We wandered, aimless and starving, half dreading, half praying that the next day would be our last. Until we found ourselves here, in Northreach. It was the veil that took us in, that fed us, clothed us, and healed our hurts. Those that could be healed, at least. My love was already too far gone. He passed away. He did. Not long after we arrived. But at least we were able to share a few moments of peace before the end. It was the greatest gift I have ever received. But the generosity of this town and her people did not end there. The men and women of the Vale supported me through my grief, shared in it, though I was still a stranger to them. They treated me like a sister. And so I swore that I would always do the same. That I would return the kindness that Northreach showed me. That I would repay my debt to the Vale. Thank you, Isabel, for sharing this with me. You're a lot like him, you know. Perhaps that is why I have such a soft spot for you. Csak nem a Never faterről stop beszél. fighting, Clive. And I shan't either. I know that it will not be easy to keep Northreach together. But our efforts will be rewarded. Just look at us now. The people, the soldiers, even the Duke of Oriflamme and his daughter, all united in defense of this town that we have come to call our home. And what of you? Can we count on your support too? Always. Érdekes ez sztoria volt a csajnak. Ugye ez ilyen nemeseket... és azt hiszem itt vannak azok a cuccok, amik kellettek. Ja, legalábbis azt hiszem. Na, tehát a nemesebbek vágyát kielégítő kurtizánocska volt a hölgy már régebben is, de beleszeretett egy nemesnek a hordozójába. Az kitudódott, elkergették őket, majdnem meg is ölték, és itt tudtak csak úgymond menedéket lelni. Eltették őket, ruházták őket, stb. Csak aztán nem sokkal ezután a szerelme meghalt. Just a little further.